És amikor egy kicsit unatkozom a bringán, akkor arra szoktam foglalatoskodni, hogy figyelem a bringás társadalom úttörőjét, azokat az embereket, akik a városban bringáznak. Figyelem, hogy mozognak, milyen stílusban, milyen bringájuk van, milyen felszerelésük van, milyen érzelmük van, mit látok az arcukon, és hát elkezdtem egy kicsit rendszerezni őket, alfabetikusan, betűrend szerint besorolni. Eltűnős azt mondta, ez nem egy túl elegáns dolog, hát itt elkezdett minősíteni azokat az embereket, akik olyanok, mint te, de szeretnék mindenkit biztosítani, nagyon kedvelem, kimondottan kedvelem a kerékpárosokat, és nagyon tisztelem őket. Szerintem a jövő közlekedési eszköze az, ami Magyarországon is lesz a kerékpár. Nézzük akkor, hogy néz ki, szavakba fogom önteni, hogy mit gondolok én a kerékpárosokról. Kezdjük az eszvetősökkel. Itt van például a szenvedélyes, aki fölpattan a bringára, és átélve, átszellemülten teker, élvezi nagyon a bringázást. Vannak emellett a szenvedők, akik szintén tekernek, de látszik az arcukon, hogy nem annyira kedvelik ezt a dolgot, vagy nagyon elfáradtak. És van a szenvelgő. Hát a szenvelgő én soha nem tudom eldönteni, most ő szenved-e, vagy csak úgy csinál, fogalmam nincs. Nézzük a V-betűsöket. Van a vidám típusú, biztos láttatok már ti is ilyet, fején egy fejhallgató, mosolyogva, átszellemülten teker és hallgatja a Spotify-t. Aztán van a versenyző típus. Na hát azt jobb, hogyha kikerültek mindig, mert az úgy teker, mint hogyha mindig 10 méterrel előtte lenne a célszalag. Aztán akkor vannak a vánszorgók. A vánszorgó az, csak abban tudok reménykedni, tényleg valamikor haza fog érni, mert olyan nehezen tekeri ezt a bringát, de őt is nagyon becsülöm. Érkeztünk a szavak végén a K-betűsökhöz. Itt van a kedvencem, a kedves. Hosszú ruhában, vagy kis kosztümben tekeri a bringáját, elegánsan, lobog a haja a szélben, fújja a ruházatát, és amikor utolérem, akkor Chanel illatot érzek a bringán. Aztán van a kimért. Talán ilyet is láttatok, amikor peckesen fönt van, széles kormány, föltartja a fejét, elegánsan teker, ők tartoznak a szűk körű kék vérű bringások táborába, nagy valószínűséggel a szülők között még nemesi származásúak is vannak, akik saját kastélyokban kergették egymást két keréken. És hát a K-betűsökhöz tartozok én is, a keleti típusúak. Nézzük meg, hogy néznek ki az ilyen bringások, mint én. Én egy céltudatos bringás vagyok, nekem az a lényeg, hogy hatékonyan A-ból B-be elérjek minél előbb időre. Ehhez minden eszközt igénybe veszek. Fölmegyek a járdára, a villamosínekre, szembeülök az egyirányú utcában, nem érdekelnek a gyalogosok, a kutyák, a macskák, és csak egy balesetem volt eddig, az is egy bringással. Nem volt komoly, de vele ütköztem. Tudjátok, miért van ez? Nem, előre gondolkodom. Mondhatnám azt is magyar szóval, egy defenzív bringás vagyok, azaz, hogy megpróbálom kitalálni, ki mit fog reagálni, előzékeny vagyok, például a buszokat, autókat, hogyha autókat tekerek, akkor elengedem, nem megyek az út szélére, inkább ott tekerek, az a biztonságos. Tényleg előzékeny vagyok. Ennek köszönhető szerintem, hogy a túl nagy balesetem még nem volt városban, egyébként már volt, de városban nem volt. Képzeljétek, az történt egy ilyen forró nyári napon, amikor jéggel jobb lett volna hűteni magamat, tavaly nyár derekán július környékén volt valamikor, amikor Török Bálintra hazafelé tekertem, és a kerékpár útról rá szerettem volna menni a főútra, mert nem lehet másképp menni. Megálltam a kereszteződésbe, egy ilyen gombot meg kellett volna nyomni, mint a gyalogos átkerülőbe, amit ismertek, és akkor ki kellett volna a főútra. Tehát elgondolkodtam, én azért autót is vezetek elég sokat, és autós fejjel gondolkodom, jó fej leszek. Elengedem az autósokat, minek akasznak meg 5-6 autót. Úgyhogy nem nyomtam meg a gombot, elsoroltak az autók előttem, én meg utánuk vágtattam a bringába, jó, megtekertem, és nagy sebességgel érkeztem be a lejtőhaján lévő körforgalomba. Azon morfondíroztam, milyen jó fej vagyok én, nem? Hát elengedem az autósokat. Pedig az autósok között nagyon sokan vannak Magyarországon, elsősorban Pécsben nem így működik. Magyarországon, akik rádudálnak az emberre, azért, mert két keréke több van, nem elég előzékeny. Ezen gondolkodtam, amikor egyszer csak a háttérben hallok valamit. Egy tudaszót hallottam a háttérben, majdnem, hogy leestem a kerékpár nyergéből, mint ahogy egykedtem most itt a Tudára, egy közületek. És az történt, hátrafordulva láttam, hogy nincs nekem visszapillantótükre,
hanem láttam egy nagy sárga taxis, jön utánam és nyomja a Dudát. Kiértünk a körforgalomba, mellém állt, és leengedte az ablakát, és valamit el akart kezdeni mondani, de én megmondom őszintén, a taxisokat nem nagyon szeretem, neked a Duda szó is, és rögtön elkezdtem neki mondani: te, mi a francot nyomod azt a Dudát, te baromarcú taxis? Azt gondolod, mert hogy taxi, vagy a Duda van a kormányon, rögtön rá kell feküdni? Na hát így, egy-két szóváltás megtörtént közöttünk, mellém húzódott, megpróbált leszorítani, körülbelül úgy nézhettem ki, mint a Ben Hurban, Charlton Heston, amikor a versenyen emlékeztek erre a jelenetre. Aztán még egy kis csetepatérzék volt szóváltás, és a végén a fickó, hogy megköszönje ezt a helyreigazítást, oda lépett egy nagy gázfröccsen, kaptam egy hatalmas nagy pamacsot, fekete pamacsot az orrom alá, és itt le is zárult a kettő közötti kapcsolat. Pár perc múlva a képzeletbeli kerékpár tükrömbe belenéztem, és elgondolkodtam, hogy mi is történt. És hát kicsit elszégyeltem magam, rá kellett, hogy jöjjek arra, hogy bármennyire előzékeny vagyok, bármennyire jó fejű bringásnak gondolom magam, azért a kreszt ezt azért be kellene tartani, és tolerálni kellene, bocsánat, el kellene fogadni azokat az embereket, akik még közlekednek rajtam kívül, akkor is, hogyha taxis és nem megyünk velem, akkor is, hogyha nem úgy viselkedik, mint hogy ezt én szeretnék. Ez a nagy tanulsága ennek a kalandnak, és talán még az, hogy érdemes azért néha a tükörbe nézni, abba a képzelőbeli bringás tükörbe